kedvenced? Hát ez a kedvencem. Hát végül is ez tehát ő most az, amiről az egész szól, bazd meg. A kedvenceink, nem? Tehát hiába régi kedvenc, vagy új kedvenc, így spanolod, ő az, akit így szeretsz, tisztelsz, eljössz, meglátogatod, használod, ápolod, egy barátságot, meg minden, nem? Tök érdekes, hogy 2 nappal ezelőtt azt hittük, hogy lesz egy slam, aztán nem lett, aztán átraktuk. Teljesen para volt, hogy lesznek-e versenyzők, vagy nem, lesz-e közönsége, vagy nem. Átmegy az üzenet, hogy bocs, de máskor lesz. És végül lehet, hogy az elmúlt 8 évnek a legjobb slam közönsége jött össze, mert nem csak ránk, hanem a versenyzőkre is úgy figyeltek, hogy egyszerűen csodálatos. Most tényleg könnyebb, jó? Egy könnyebb. Egy pillanat! Én csak annyit szeretnék mondani, hogy szia anya, szeretlek nagyon. Fantasztikus kedvenceim fesztivál volt ez. Fantasztikus kedvenceim.